egy kicsi. Ott a sikló, vigyázz meg. Követi. De nem menne vele, nézd meg. Mafi. Gyere. Azt a kostos mindenedet. Gyere már! Ne rakd már, úgyse úgy rakd, azt megsértődöd. Ússzál egy kicsit. Azaz. Ügyes vagy. Menjél! Nézd, hogy megy a bodzam után. Hova mész ott már? Nem érd a lábad! Takarít. De édesek. Gyere. Kimegy és sokkal toptabb. Figyeld, múltkor is az volt. Figyeld, kimegy, figyeld, megáll, figyeld. Ügyes. Figyeld, most nem mozdul. Ügyes voltál! Maradj az ügyes kutya! Azaz, ügyes vagy. Ott csapattam itt. Menjél, ki kell a matta. Gyerünk, Mafi! Gyerünk, Mafi, menjél! És megy. Érd? Gyere már! Oj, bakkerok! Gyere, bolyzó, gyere! Jó, hogy nem már vízbe fulladsz be, bakker. Jó van. Bocza. Nézd. Nem puszit adott neki. Nem, kérem. Majd a kutya megfürdött. Egyes színetetlenül. Nézd meg. Nem megyünk. De hogy megfordul, mint csukor. Mi van? De bohol. Olyan vagy, hogy egy bohol. Na, aha. Azt a milyen segges ugrott, basszus. Milyen nagyon. Jaj! Én is azért jöttem. Sikló? Nem tudom, a hal. Tudod milyen hal? Ez a kozmetikai hal. Na kérem. Na hát. Nézd oda, hogy megy utána. Megeszem. Meg elmozog. Ja. Ki a gyorsabb? Gyerünk, Mafi, gyerünk! Nyerni fogsz! Igen, ez az! Ügyes vagy!